Sziasztok! Én Levix vagyok, és ebben a videóban a Hello World programról szeretnék nektek beszélni, valamint elmagyarázni nektek. Ugye az előző részben, mert ugye ez már második rész, bemutattam, hogyan tudjuk lehúzni a codeblocksot, akkor most nyissuk is meg. Miután megnyitottuk ezt, close, és itt is lenne a mi kis programunk. Csináljunk egy új projektet, azaz create new project. Kiválasztjuk milyen fajta projektet szeretnénk. Most nekünk a console application kell. Next. Kiválasztjuk a nyelvet, azaz C. Next. Adunk neki egy nevet, érdemes valami lényegre törő nevet adni, mondjuk Alma. Igen. Kiválasztjuk hova mentse, ugyebár ki lehet, és next. És már van egy ilyenünk, akkor Alma 01 lesz a neve. Next. Finish. Itt, és akkor a sources-ben már itt is lesz a mi kis parancsunk. Ezt le is tudjuk futtatni. És kiírja nekünk, hogy Hello World, mert ez csak erre képes. Nézzük meg, hogyan csinálja. Van 2 include, ezek kellenek, include stdio.h, include stdlib.h, ezek kellenek, ugye? Erre majd később térünk rá, a lényeg, hogy kellenek. Ez is kell, ugye? Ez nem tudom nagyon, hogy micsoda, de nagyon kell, nagyon fontos. És ez a lényegünk, ez a printf. Printf, ugye zárójelek közé, macskakörmök közé, Hello World. Ez ugye érthető, ezt akármire ki lehet cserélni. Lényeg, hogy ékezet és betű legyen benne, mondjuk. Így, és kérdezhetnétek most magatokba, hogy minek kell ez a \n? Mert ez \n fordítottja pernek. Hát azért, mert ugye ebben sor tudunk törni. Szóval, hogyha most Ctrl D-vel én ezt lekopiznám, akkor ugye ezt most külön sorba írna. Így külön sorba írja. Viszont, hogyha ezt a parent innen kiveszem, akkor már egy sorba írja. Ezért kell az a \n, mindig parentnek mondom, de \n, ezt pedig Alt-Q-val tudjuk, és ugye n tudjuk létrehozni. Szóval lényegében ennyi, nekünk csak az a printf fog kelleni, és ezzel akármit szinte ki tudunk iratni. Mondom akármit, még számokat is, mindent. A következő részben a változókról szeretnék egy picit beszélni, és ez a return 0 is kell, és a pontos vesző is kell mindenképp a végére, mert hogyha nem lenne pontos vesző, akkor azt érzékelni a fordító, mert ezt le kell fordítani a gépre, azt érzékelni a fordító, hogy nincs vége a parancsnak, hogy egybe van, és azt ugye nem érzékelni. Szóval, hogyha most pip, kitörlem, így lefuttatom, akkor jön a hiba üzenet, hogy error expected, pontos vesző before return. Szóval, hogy a return előtt elfelejtettük az AltGr veszővel megidézhető pontos veszőt. Szóval lényegében ennyi is lett volna. Sziasztok!